Az én utam más, te már megtaláltad, találkoznom kell valaki mással. Nem lehetek egy emberé, a világot kell szeretnem. Nem lehetek egy emberé, másért küldtek engem. Ahol én fekszem majd, az lesz az ágyad, étel lesz az asztalon, enyhítse étvágyad. Otthonod lesz otthonom, és ha megkívánsz majd, szülök neked gyermeket, az lesz a vágyad. Menj el, nem tehetem, szeress majd egy férfit, ajándékozd őt, mert atyád így kéri. Veled leszek, ígérem, minden pillanatban. Nem lehetek tiéd, mégis együtt leszünk majd. Menj el, nem tehetem, találkozunk majd. Bűneid megváltom, megáldalak. Menj tisztelettel, nincs már több bűnöd. Virágot hintek rá, Így feloldozlak. Hited legyen a szeretet, hited legyen atyám, aki hosszú útra rendelt engem, ki a mennyben vár. mély álmomból felébredtem éppen, nincs többé hatalom, mely